Tehát van két embertípus, az egyiket úgy hívják, hogy nő, a másikat meg úgy hívják, hogy férfi. Lehet, hogy melyen vegyes típusok is vannak, de maradjunk annál, hogy nem a kivételeknél, jó? A kivételek legfeljebb mindig erősítik a szabályt. Tehát maradjunk annál, hogyha megnézzük mondjuk a nőnek és a férfinak a szervi felépítését, akkor eleve egy nő szervi felépítése a női mi volt miatt bonyolultabb. Ugye ebbe egyetérthetünk, nem? Hát eleve ugye nem a férfiak tudnak gyereket kihordani és szülni, hanem a nők. Tehát a nők bonyolultabbak, de nem csak szervi felépítésben, hanem működésben is. Tehát működésben a férfiak sokkal egyszerűbben működnek. Na most vajon mit könnyebb megcsinálni, mondjuk ha elromlik valami, mit könnyebb megcsinálni, egy bonyolult szerkezetet vagy egy egyszerű szerkezetet? Hát egy egyszerűbb szerkezetet nyilván egyszerűbb megcsinálni, mint egy bonyolultabb szerkezetet, ha elromlott. És ugye mivel párkapcsolatról beszélünk, a mai világban nagyon jellemző, hogy a párkapcsolat elromlik. Oké? És most ne azt keressük, hogy ki miatt romlott el, mert annak semmi értelme az ég adta világon, hanem arról beszéljük, hogy melyik fél tudja könnyebben helyrehozni a párkapcsolatot. Nem helyrehozni, megjavítani. Melyik tudja inkább megjavítani a párkapcsolatot? Ha egy nő nem akarja megjavítani a párkapcsolatot, akkor az a párkapcsolat soha nem fog megjavulni. Ez ugyanolyan, mint a párválasztás. Soha nem a férfi választ, mindig a nő választ. Hölgyeim, önöknek sose kellett olyan férfi, aki önnek mondjuk nem volt szimpatikus. Az a férfi tótágast állhatott, önnek akkor se kellett. Fordítva ez már nem is teljesen így van. Tehát mindig a párkapcsolatban nő választ. Mindig. És ha egy párkapcsolatot helyre akarnak hozni, akkor a nőn kb. 70% múlik, a férfin is múlik egy picit, mondjuk 30%, de még a felese. Még a felese. És ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogyha egy nő helyre akarja hozni a párkapcsolatot, akkor sokkal nagyobb eséllyel hozza helyre azt a párkapcsolatot, mint a férfi. Hasonló helyzetet figyelembe véve. Na most, ez mit nézzük tovább ezt a dolgot. Tehát hogyha egy nő azt mondja, hogy én helyre akarom hozni, vagy azt gondolja, helyre akarom hozni ezt a párkapcsolatot, mivel a férfi egy nagyon egyszerű eset, amit a nők nem gondolnak, hogy a férfi egy egyszerű eset. Férfiakra azt gondolják a nők, hogy egy bonyolult dolog. Kiindulnak magukból. Hát meg ők tényleg bonyolultak. A férfiak meg látják, hogy a hölgyek bonyolultak. Na most, amikor egy párkapcsolat elromlik, és a nő meg akarja oldani, egyetlen dologra kell koncentrálnia. Mondom, kell.
ez pedig az, hogy próbáljon meg minden helyzetben, hogy ezt hogy kell csinálni, nyilván nem itt fogom most megtanítani, minden helyzetben kedves maradni a férfihoz. Egyszerű megoldás. Nem hiszi? Próbálja ki. Jó? Tehát mondom, minden helyzetben. Múltkor mondja nekem valaki, hogy de mivel ő nem túl jó hangulatú, ezért nem tud kedves lenni, és akkor fölhoztam példának az anyósomat. Az anyósom 87 éves és nagyon rossz állapotban van már, hát már nem sok van neki a halálig, tehát olyankor már az ember nem túl jó állapotú, és mégis kedves tud lenni az emberekhez. Na, erre varjunk gombot. Tehát az nem, hangulat kérdése a kedvesség, hanem intelligencia kérdése. Olyan egyszerű. Minél intelligensebb valaki, annál kedvesebb tud lenni. Egyszerű. Na most, a férfiak csak akkor motiváltak, ha jól képes a nőért, tehát ha a nőért akar tenni, vagy a családért akar tenni, de elsősorban nőért. Tehát még egyszer mondom, a férfi akkor lesz tevékeny, hogyha ő a nőért akar tenni. Ha ő azt gondolja, hogy hát ezért a nőért már minek tegyek, hát ő csepp kedvesség se szorult belé, akkor a férfi a nőért és a családjáért gyakorlatilag nem fog tenni semmit. Na most, a nőnek a feladata a családban az, hogy a férfi elérje a célokat. Tehát a férfi érje el a célokat. Ha a nő rosszul csinálja a dolgát, tehát nem elég kedves, mondjuk az a kérés az utasításnak hangzik a szájából, akkor a férfi megmakacsolja magát, és juss sem csinálja meg a dolgokat. Na most a férfiban van egy egyszerű tulajdonság, mióta a férfi férfi, azóta akkor éreztem jól magát a családi szerepben, hogyha azt érezte, hogy ő a családfő. Ha ezt ő nem tudja megélni a családi helyzetében, hogy ezt érezze, hogy ő a családfő, akkor abban a családban ő nem fogja jól érezni magát. Ez minden férfire vonatkozik. Ahhoz, hogy jól működjön egy párkapcsolat, mind a két nemnek az ellenkező nem irányába tiszteletet kell mondom mutatni. Na, ez is nagy mértékben hiányzik a családok esetében. Ha azt akarja a nő, hogy a férfi tényleg családfői szerepet töltsön be, akkor nem korlátoznia kell a férfit, hanem kihozni belőle a lehető legtöbbet, igen, de ezt úgy hívják, hogy vadászösztön. A férfiban kétféle formában nyilvánul meg a vadászösztön.
vagy így vagy úgy. Vagy úgy, hogy levadásza a nőket, vagy úgy, hogy levadásza a zsákmányt. Mi a zsákmány? A zsákmány mai világban, amikor olyan értéket állít elő, aminek a pénzbeni csereértéke a család számára és a szeretett hölgy számára elégséges. A mai világban ez elég nehéz feladat, amikor a nők az igényeiket elég magas szintre helyezték ki. De ha egy nőnek magas az igénye, akkor még nagyobb figyelmet kell szentelnie arról, hogy abból kihozza, abból a férfiból a legtöbbet. Ahhoz, hogy egy férfi kihozza magából a legtöbbet, ahhoz olyan világot élünk, hogy nem elég az alkalmazotti lét. Ha egy férfi az alkalmazotti létben akarja kihozni magából a legtöbbet, akkor azzal a hölgyek zöme nem lesz elégedett. Mert a férfi haza fog jönni a munkájából, és otthon nem fog csinálni semmit. Tehát magyarul egy picit se fog besegíteni a család egyéb munkálataiba. Legalábbis zömében ez így működik. Ha viszont vállalkozó az a férfi, akkor sok esetben tud annyi cserét nyújtani, hogy abból annyi bevétel legyen, hogy ne kelljen mindent otthon a családnak, saját magának manuálisan megcsinálni. Tehát egy nőnek nem az a feladata, hogy mosson, főzzön, takarítson és gyereket neveljen, csak ez a feladata otthon. Tehát a mosás, főzés, takarítást el tudja végezni egy bejárónő is. Nem tudom, világosan. Jó, mondjuk a gyereknevelést már nem, de a mosás, főzés, takarítást azt el lehet végezni másnak is. És ha nő jól csinálja a dolgát, akkor lehetőleg a férfi egy olyan vállalkozást fog vezetni, amiben a hölgy is be tud segíteni. 74 az hány éve volt? 42. Akkor én 42 évvel ezelőtt kezdtem látni, hogy mennyire jól működik az, hogyha egy férfi vezet egy vállalkozást, és a feleség besegít. Ezt láttam a szüleimnél, majd láttam saját magunknál. Pedig ez még abszolút szocializmus volt. És mégis. És láttam azt, hogy mennyivel másabb a családi élet, mint akkor, hogyha az egyik itt dolgozik, a másik ott dolgozik. És mind a kettő alkalmazott. Tehát egy közös vállalkozás, amiben a feleség besegít. Ott az örömök is közösek. Meg a gondok is közösek. De ha van két ember egy gondra, sokkal könnyebben megoldja, mint ha semmi közöm ahhoz a gondhoz. Nem tudom, világos-e? Mert ha egyiknek egy munkahelyén van egy gondja, ahhoz a másiknak, aki nem is azon a munkahelyen dolgozik, mit tud segíteni? Semmit. Semmi köze ahhoz a gondhoz, nem is tud besegíteni neki. Érthető? A
karrier az úgy a nő dolga, hogy már nincs gyerekek, felnőttek, elérte az illető a változókort hölgyként, és a férfi, a férje, ha van férje persze természetesen, oldalán van a karrierépítés, nem külön a párjától. Hát nem külön két karrier, hanem egy karrier. Addig egy nőnek egyszer nem megy, de a férfinak sem. Vagy karriert épít valaki, hát vagy családot. Tehát a férfi úgy tud karriert építeni, hogy a családtól kevesebb, tehát a család irányába kevesebb időt tölt el. Tehát a családjával jóval kevesebb időt tölt el. Most ha egy nő épít karriert, akkor a családjával jóval kevesebb időt tölt el. És a nők esetében a legpozitívabb energia az a család, és nem a karrier. A kettő együtt, a karrier vagy a család, az csak egy esetben működik. Egy esetben. Ezt pedig úgy hívják, hogy PPH.